Miért most kell eldöntenem, hogy mivel szeretnék foglalkozni? Túl fiatal vagyok még, hogy életre szóló döntéseket hozzak. Gyakran találkoznak ezzel a nehézséggel az iskolapszichológusok. Sok kamasz érzi úgy, hogy egy-egy iskolai döntés megpecsételi a jövőjét. Ez a gondolat pedig nyomasztó. Egyikük sem szeretne hibázni, hiszen mi van, ha rosszul választanak? De vajon miért olyan nehéz ez a korszak? Miért tűnik úgy, hogy mindent egyszerre kéne megérteni, eldönteni és kibírni? Ebben a videóban a kamaszkor legnagyobb stressz forrásait és az azokra adott válaszokat járjuk körül. Ez nem helyettesíti a szakemberrel való beszélgetést, de segíthet megérteni, hogy nem vagy egyedül. A serdülőkor az identitáskeresés időszaka. A test gyorsan változik, de az agy még nem áll készen a felnőtt döntések súlyára. A prefrontális kéreg, ami többek között a tervezésért és a felelősségvállalásért felel, csak később fejlődik ki teljesen. Ezért van, hogy a döntéseink gyakran inkább érzésekből születnek, mint logikából. Ez teljesen normális. Rengeteg új félelem és stressz forrás kerül be az életünkben ebben az életszakaszban. Önértékelés, társas készségek, értékbeli bizonytalanságok, bullying, túl sok lehetőség, énhatárok, social media függőségek, családi háttér. Mindezen stresszorokat összefogja a legnagyobb kérdés. Ki vagyok én? És hogyan illeszkedem a világhoz? Ez egyszerre izgalmas és rémisztő. Elindul a leválás a szülőkről, a kortársak lesznek a fő támaszok, és közben mindenhol azt látjuk, mások már tudják, mit akarnak. Ez szorongást szül. Akik nem találják a helyüket, gyakran keresnek kapaszkodókat, akik radikalizálódnak, bezárkóznak az online világba, vagy káros szokásokba menekülnek. Ezek nem puszta lázadások, sokkal inkább segélykiáltások, amiket komolyan kell venni. Van, aki elbújik a stressz elől, halogatással, túlteljesítéssel, videójátékokkal vagy a social media görgetésével. Ezek rövid távon megnyugtatnak, de hosszú távon megakadályozzák az önállóságot. Aki sokáig elkerül, az könnyen megreked. Nem költözik el, nem lép párkapcsolatba, nem találja meg, merre tovább. De van másik út is. Kortárs kapcsolatok kulcsfontosságúak, mert velük tudsz beszélni akár olyan dolgokról is, amikről otthon nem mersz. Emellett segíthet a naplóírás, a mindfulness gyakorlatok, a mozgás, és az, ha tudatosan keresed az erősségeidet. Nem mindig az a kérdés, mi a baj, hanem az, hogy mire tanít ez a helyzet. És az is segít, ha egyszerűen elfogadod, amit most érzel, az teljesen rendben van. Ez az időszak erről szól. Nem az vagy, akivé születtél, hanem akivé formálod magad. Férjem pályaválasztása sem volt magától értetődő, 3 egyetemi képzést kezdett el, mire megtalálta a hivatását. Informatikai gimnáziumba járt, így egyértelmű volt, hogy informatikával fog foglalkozni. Különböző egyetemi képzéseket el is kezdett ebben az irányban, majd végül váltott, és pszichológus lett belőle, és ezt azóta is nagyon szereti, és megtalálta magát benne, úgyhogy számomra az ő példája is mutatja azt, hogy nem érdemes valahogy a kijelölt úton haladni, hanem idővel mi is változunk, változnak az igényeink, változnak a céljaink, és tulajdonképpen az idő előre haladtával talán közelebb is tudunk kerülni ahhoz, hogy kik is vagyunk valójában, és mit is szeretnénk az életben, és hogy ezt lehet akkor is képviselni, hogyha a környezetünk éppen nem is érti, hogy mit is csinálunk, hiszen ez is egy ilyen éles váltás volt. Hogyan tanuljuk magunkat, és hogyan fordítsuk saját előnyünkre a stresszt? Ismerjünk meg új szempontokat. Ebben sokat segíthet, ha valakivel át tudjuk beszélni a dolgokat. Ha nincs kéznél senki, vagy nem olyan a téma, amit másokkal megosztanánk, akkor segíthet másképp látni a problémát, ha leírjuk például egy naplóba. Keressünk erőforrásokat. Ne csak arra fókuszáljunk, ami nem működik. Vizsgáljuk meg, mik azok, amiket jól csinálunk. Mi az, amiben jók vagyunk, ügyesek vagyunk. Mik azok az erősségeink, amik segíthetnek megoldani a problémát? Milyen erőforrásokat tudunk még elérni? Kitől tudunk segítséget, tanácsot kérni a probléma megoldásához? Illetve mit tanulhatunk ebből a helyzetből? Mi várhat a hasznunkra? És végül ezen miért megyünk keresztül? Próbáld ki a konténer gyakorlatot. Helyezkedj el kényelmesen, húzd be a szemedet, és képzelj el egy konténert. Ez lehet egy széf, egy láda, egy doboz, bármi, amiben lehet dolgokat tárolni. Képzeld el az anyagát, a formáját, a színét,
az árszerkezetét, képzeld el minden részletében. Majd nyisd ki ezt a konténert, és tegyél bele mindent, ami zavar a jelen pillanatban. Ne gondold túl, ne adj neki energiát, csak gondold végig, hogy mi az, ami zavar, és helyezd bele. Ha ezzel meg vagy, akkor csukd be ezt a konténert, és figyelj az itt és mostra. Milyen ezek nélkül a zavaró gondolatok, érzések nélkül lenni? Milyen testi érzeteid vannak? Hogy vagy most a bőrödben? Majd engedd, hogy felbukkanjon egy hívó szó, ami a leginkább leírja azt, hogy milyen ebben a jól eső érzésben benne lenni számodra. Lassan engedd el ennek a konténernek a képét, védj egy pár mély lélegzetet, és lassan óvatosan nyisd ki a szemedet. A legfontosabb, amit a kamaszkorban megtanulhatunk, hogyan szabályozzuk az érzéseinket. Nem az a cél, hogy ne legyen stressz, hanem hogy megtanuljuk kezelni. Mindfulness és légzőgyakorlatok, az írás, a beszélgetés mind segítenek átkeretezni, amit átélünk. A problémát nem mindig tudjuk megszüntetni, de ha máshogy tekintünk rá, már is más hatása lesz ránk. Az EU-stressz, a pozitív stressz előre is vihet, fejlődésre sarkallhat. A kulcs, hogy ne maradjunk egyedül benne. Ismerd fel, ha stresszelsz, tudd meg, mi történik a testedben, és hogy kihez fordulhatsz segítségért. Magaddal vinnéd a videót? Támogasd a videósorozatot infografikánk megvásárlásával, ami iránytűként segít a kamaszkori stresszkezelésben. Ha pedig más, stresszkezeléssel kapcsolatos projektünket is kipróbálnád, szavazz az essencium.hu-n, hogy melyik ötletünket valósítsuk meg legközelebb. Ha szeretnél elmélyülni a témában, olvasd el a Stressz, a feszültségoldás pszichológiája és az Érzelemszabályozás a gyakorlatban című könyveket. Írd meg kommentben, hogy melyik stresszorról szeretnél még többet megtudni. Iratkozz fel csatornánkra a Minden Stresszel sorozat további részeiért.